que puedo soñar. Quiero cantar decreto y sueño real. Sé que podemos confiar y nada nos detendrá. Te vagy, ne haragudj! Bocs, nem akartalak megzavarni. Nem, semmi baj, csak nem szeretném, ha Gregorio meghallana gyakorolni, semmit több. Ha Andrés keresed, azt hiszem láttam a... Nem, én most vele szeretnék beszélni. Velem? Igen. Tegnap azt mondtam, jobb, ha elszakadunk egymástól, de... Láttalak. Ugye te voltál? Tegnap az első találkozásunk helyszínén, ugye te voltál? Leon, te voltál? Bocsász, zavarok? Az a helyzet, hogy Vilú, neked ajándékoznám ezt a kamerát. Nálad volt a kamera? Miért? Kié volt? Matthias, nálad volt a kamera? Csak beleakadtak, tudod? Tudd eset, rejtsd el, vagy amit akarsz, dobd ki, de vidd el innen gyorsan. Jön már a szörnyetek. Bocsász. Sziasztok. Nekem most mennem kell. Mi van ezzel a Semmi, kamerával? csak muszáj most hazavinnem. Akkor elkísérlek. Gyere. Szia. Hogy vagy? Jó. Én most elmegyek. Oké, én megkeresem a teszt. Indulok is. Most is? Még nem találtatok el? Nem. Rendben. Isten veled. Találkozunk a stúdióban. Oké. Nádi, várj még csak egy pillanat. Szeretném megbeszélni, ami az énekteremben történt. Hogy észre sem vettél? Igen, Igen. tudom, hogy csúnyán hangzik, ha így mondjuk, de bocsi, ne haragudj, de nagyon ideges lettem, és nem tudtam, mit csináljak. Nyugalom. Nem történt semmi, hiszen mi viszonyunk. Éhen. Minden rendben van köztünk. Ez így jó, Maxi. Még mindig haragszol rám, amiatt, ami történt. Jobb, ha most megkeresem Andrest, jó? Igen, jó. Angie, megkérdezhetem, miért rohangál fel alá a stúdió Mert folyosón? amikor az előbb mi ketten beszélgettük az énekteremben, mondott egy kis kamera, sajnos, ami be volt kapcsolva. De Most hol van? nem tudom, nem Akkor találom keresse meg sehol. gyorsan. De közöm sincs hol van, már Mindegy, akkor megkérdeztem. segítek keresni. Az összes Várjon, diákot is Angie, hol van. te mondja, ki az a Angie, én beszélni szeretnék veled a koncertről, amit Gregorio szervez. Teljesen más az elképzelés. Jó, de várj, lehetséges, hogy ezt egy kicsit későbbre halasztjuk. Most millió dolgom, nem érek rá. Miért hallgattatok el, amikor beértem? Kicsodák? Téged? Hogy mi? Jaj, nem. Valójában Angie összevitatkozott Gregorióval a koncert miatt. Ezért közbeszóltam, hogy nem gorombál, de Gregorio több táncot akar, Angie meg több éneket. Ezért elhallgatott, mert azt hitte, Gregorio jön, és nem akart balhézni, nem akarta, hogy hallja az ellenérteket. Most ideges lett? Én, dehogy, miért? Na jó, igen, az vagyok, mert ez a koncert tovább kikészít, főleg a vita Angie és Beto közt, és Gregorio. És Gregorio? Igen, Gregorio, és mindhárman. Csak fellagyítják. Mindenki idegeskedik, és egy újabb problémát most a hátunk közepére sem kívánom. Igen, egyetértek. Nem akarunk problémát, akkor dolgozzunk inkább, gyere. Munkára feláll. Szia! Nati, nagyon kérlek, ne szólj a srácoknak, hogy... Nyugalom, nyugi, nem szólok senkinek. De tudni szeretném, hogy vagy. Én sem tudom. Csalódott vagyok. Sosem gondoltam, hogy a srácok arra kényszerítenek, hogy válasszak a blogom és a zenekar között. Tudja, hogy ha Leon a helyemben lenne, akkor őt mindenki megérteni, engem viszont nem értenek meg. Nem tudom, hogy döntsek, mert a blogot is fontosnak tartom. Most először érzem, hogy fontos vagyok a követőimnek. Ez csak az enyém. Ez egy olyan hely, ahol végre valahára kimondhatom, amit gondolok. És több tudat embert ismerhetek meg, akik bíznak bennem, és különlegesnek tartanak. Ahhoz, hogy különlegesnek érezd magad, nem szükséges, hogy több tucat ember mondja ezt ki. Figyelj, lehet, hogy a blog arra kellett, hogy észrevedd, amit már mind tudunk, hogy különleges rác vagy. Nagyon köszönöm, Nádi, de a lányok eddig nem vettek észre, most meg végre figyelnek. Nem. Rád figyelnek, vagy a szerelem szakértőjére? Igen, de te sem vagy úgy elájulva ettől a blogtól. Én nem ezt mondtam, Andrés. Az igaz, hogy sokszor megharagudtam rád, de tudom, mennyire fontos neked. És azt is tudom, a zenekar mennyire fontos. Igen, tudod, a zenekarban magam lehetek, élvezhetem a zenét. Én nem tudok választani. Akkor ne válasz. Oszd be az időt. Ha akarod, segítek. Benne vagy? Nem, a kettő nem megy egyszerre, nem fér bele az időbe.
amúgy is a srácok. Hadd ki ebből a srácokat. Ha a kettő nem megy egyszerre, akkor meg kell hoznod a döntést. De csak akkor, mikor elszáll belőled minden